Hát elég picike. Hát ekkora az egész. Igen. Mint ez hogy csukódik le? Csuk már le, mert a karmait már mereget. Így van, na hatalmas. Hát ő az az 5 hetes hatalmas fehér, nem tudom micsoda. Nyugodtan le kell googolni, és akkor be lehet nyúlni mindenkinek, és megy végig. Oda meg oda viszem, ahova nem ment oda. Úgyhogy menni fog végig, nyugodtan végig lehet simogatni. Úgy hívják, hogy Shakira. Le van tanítva. És hát azt kell róla tudni, hogy ő belőle tényleg 250 van a világon, nagyon kevés van, és olyan érdekes története van a fehér bengáli tigrisnek. Képzeljék el, 1951-ben találtak egy hímet, egy fehér hímet, kilőtték a mamáját, és hát ezt úgy hívják, hogy Moán, és annak az egy hímnek az összes leszármazottja él a Földön, aki fehér. Hát nincs más, egy apától származik az összes egyez. Megy végig, na, meg lehet élni, sztár. Be van tanítva. De ott is meg kell őket ölni. Szenzációs macska, olyan idegrendszerű, mondtam, hogy simogatunk még az idén oroszlánt vagy tigrist, úgyhogy itt van. Kicsi macska, gyere, a másik végén sírva fakadnak, gyere. Macska! Hát jön a fiú párja is, most 2 hetes, várni kell sajnos a papírokra, hogy elkészüljenek. Ő normál színű, de bengáli tigris, úgyhogy ketten lesznek, és mielőtt, hogy nehogy megérintsük, mert hogy elmegy, nem fognak elmenni, ők itt maradnak nálunk, nyugodtan hozzátok nőhet. Én már többet nem, Tomi hátraállt. Igen, mert hogy mindig megszeretik őket, és akkor ez a nem normális meg elajándékozza. Hát őt nem fogom, tehát nem lesz az ember, aki elvigye. Úgyhogy most gondolkozunk a fiú nevén is, aztán a kifutójuk az vagy a pónilovak helye lesz majd, vagy a mungóiknak a kifutója hosszabbítása, úgyhogy Bicike, gyere el ide! Nem, most az osztrákoknál született 3 fehér, és ő belőlük próbálunk egy hímet megszerezni. Csak hogy fehér-fehérrel. Igen, hogy fehér-fehérrel legyen, ez lenne az igazi. Gyere picikén, gyere. Nem kemény. Istenem, tettek mondnak. És nála működik, hogy tele a pocak, és ottan teljesen rend van. Ilyenkor általában elájul. Szívja tököském, finom. Milyen kék a szeme, ugye? Igen, vagy kenem. Pont tegnap láttam, hogy kenni kell az orrokat. Szívja gyerek át, szerintem ez hülyeség, de mindegy. Hát szeretnénk, hogy egyen, de még nem eszi. Tehát ugye 3 hetes korától kezdjük etetni hússal az ilyen állatokat, és ő nem eszi a húst. Nem tudom, hogy mi a baba. Emberre éhezik. Úgyhogy szenzációs macska. Nagyon jó fej. És hát azt tudni kell, hogy ők 3-an születtek, de ebből 2 elpusztult, és ő maradt meg egyedül. És amikor megszületett 2-3 napos korában, talán 1 napos volt, amikor szóltak, hogy számítsunk rá, hogyha érdekel bennünket, akkor elhozható. És onnantól kezdve bólintottunk, és a papírja, ahogy elkészült, akkor el is hoztuk. Na, sétál tovább. Jó mellett érdekes, hogy Gyerünk, úgy arra, menjünk. Te csak erre tudsz? Akkor másik oldalra kell vissza, igen. Mi? Vissza lettél? Én nem tudsz senki közben. Akkor hazafelé. Azért nem lesz ekkora szelem. Majd beszélünk Tiborra, hogy neked különnek. Úgy áll. Van, ahol megmarad, megáll és hagyat fekszik, és akkor a hasát lehet simogatni. Nem,
Kira, az figyelj ide! ne az apádhoz menjél, gyere Hagyjuk ide. őket. Nem anyapádhoz. Ne ide gyere, hanem oda. Őket kell megenni. Gyere, mi csürkén, gyere. Gyere. Na. Fáradt, azért ilyen dű lett a szeme különben. Vendégeim voltak egész nap, és nem volt időm vele foglalkozni, és hát együtt szoktunk aludni. És Katiék is mentek mindnyájan, úgyhogy na azaz, edd meg őket. Harapd már meg valamelyiket. Ugye kislány, és nagyon magabiztos, teljesen rendben van. Ugye kérdezték nagyon sokszor, aki volt itt az oroszlán simogatáson, hogy melyiket jobb nevelni, a tigrist vagy az oroszlánt, mert mi ugye 14 oroszlánt és 8 tigrist neveltünk, 7-et, ő a 8. És hát mindig azt mondtam, hogy a tigrist sokkal jobb nevelni. Ugye nagyon magabiztosak, nincs ellenségük a földön, tehát mindent meg tudnak ölni, nincs rájuk leselkedő veszély, csak az ember az meg kizárt ügy. És hát ő tényleg ezt mutatja, hogy teljesen rendben van, magabiztos, senkitől nem fél, oda megy, sorba eszi az embert, úgyhogy nincsen gond vele. Megy oda-vissza, csak hogy fogtassák a szőrét. A bengáli tigrisek azok 100 kilóval kisebbek, mint a szibériai tigrisek. Tehát a maximum súlya az olyan 300 kiló, a hímeknek. A nőstény az csak ilyen 150-180 kiló, de lesz miről beszélnem a nyáron, mert eszmetlen jó a téma a bengáli tigris, főleg a fehér tigris. Olyan tanulmányok jelentek meg róluk, ami nagyon egyedi, úgyhogy szereti az akácot. Akácot nem eszünk, gyerek, a húst szeretjük, nem tudtad? Gyere csak, nézd meg, ki volt itt ahhoz. Nézd. Nem bizony tisztó vagyok, nem hiszem oda mindenki. Tudtál? Tibor, majd a 2 kis oroszlán neked már amiről mi nem maradtunk, hogy mi lett velük. Igen, tehát a 2 kis oroszlán az elkerült Madagaszkárra. Ugye az volt a probléma, azért nem tudtuk odaadni, mert nem tudtuk elintézni az export engedélyt, mert hogy EU-n kívül ment volna, és nem volt elég csak a papír